megcsókolhat meg engem könnyen. Hát, ha mégis megcsókolna, én megcsókom, de jó volt. Bár mint áll a mesekönyv, nem kell hinni a mesének olyan könnyen. Hát, ha mégis megcsókolna, én megcsókom, de jó volna. Bár mint áll a mesekönyvben, nem kell hinni a mesének olyan könnyen. Mi az? Mi lesz itt? Hová tolakszik? Mit állít ezzel a vacak tragacsal? Menjen odébb is, oda beszélünk. Hova tolakszik? Mondja, ez maga őrülnek, le akarja venni a sárhányómat? Mondja. Tud maga hallgatni? Igen, tudom. Akkor fogja be a száját. Ezt megpróbálni, asszonyom. Nem inkább a másikat a kirakatból. Pedig ez is nagyon kedves, már hozzá. Ez az. Tessék parancsolni. Méltoztassék parancsolni, hát igazán kitűnően áll. Kedves. Kérem, ezt én magam hoztam Párizsból 2 héttel ezelőtt. Ez egy valódi rozvénmó. Aranyos. Neked hogy tetszik, szívem? Micsoda? Micsoda? Hát ez a kalap. Ja, üde. Nagyon üde. És mi az az állat rajta? Ez egy kis madár, egy kis fürjecske. Fürjecske? Nagyon üde. Nem lehetne rántott csirkét, mert biztos, hogy megeszem. Te ez nem értesz. Mondja, kedves, ennél maradjak. Hát te maradhatsz, fiam, de én elmegyek. 3:30 volt, hogy bejöttünk ide, és most már 6 óra. Nem kaphatnék egy cigarettát? Sajnos én nem dohányzom, de hozathatok valakivel. Miért parancsol? Egy doboz extrát. Igen, azon. Fiam, nálad nincs apró pénz? Nincsen. Hát mindegy, kérem, tessék, itt van egy 100-as. Éva, kérem, küldj el a coppost egy doboz extráért. Toppos? Coppos! Tessék! Meleg a vasaló? Meleg. Hozd ide. Igen. Tessék, vigyázz! Toppos, elgurult a gyűszűm, vedd fel! Toppos? Toppos? Tessék! Süket vagy, gyere ide. Igen, és... Elszaladsz a trafikba, és hozol egy doboz extrát. Igen. Érted? Itt van 100 pengő. Köszönöm. De vigyázz a váltásnál, és nagyon siess, mert az úr vár rá az üzletbe. Igen, és... Szedd a lábad. Igen, és szedem. Most igazán zavarba vagyok. Nem tudom, melyiket válasszam. Ezt vagy ezt? Na, csak hogy végre ideértünk. Szóval 2 kalap bejutott a döntőbe. Hát én 5 az 1-hez fogadom a fürjeset. Neked melyik tetszik, szívem? Ez mibe kerül ez a madaras? 60 pengő. És ez a másik? 40. Nekem ez jobban tetszik. Félek, hogy kicsit öregít. Elég! Megveszem mind a 2-t, kérem. Tessék becsomagoltatni és hazaküldetni. Édes vagy. Kisasszonynak adtam 100 pengőt, most kvittek vagyunk. A cigarettát nem méltóztatik meg várni? Nem kérem, én már nem dohányzom többet. Gyere, drágaságom. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, azonnal kérem. Fáj, édes szívem. Legközelebb majd a férjem nélkül jövök. Én ilyen rövid idő alatt nem tudok alapot választani. Fáj, édesem. Nagyon örültem, asszonyom. Viszontlátásra. Találni kell. Viszontlátásra, asszonyom, azonnal kérem. Mivel szolgálhatok, kérem? Pál Ferenc urat keresem. Milyen ügyben? Kérem, szeretnék személyesen beszélni vele. Kérem, tessék nyugodtan, én a nővére vagyok. Krisztián, én a Kakadú mulató főpincére vagyok. A Pál úr tegnap csinált nálunk egy kis cechet, és azt mondta, hogy ma ki fogja fizetni. Igen. És mennyi az, kérem? Bagatel. Azt hiszem 85 pengő az egész. Rémes. Mit csinált ennyi pénzért? Hát kérem, volt 2 üveg pesgő, 3 fekete. Ne folytassa, kérem. Azonnal, tessék várni.
Tegnap este se jött értem. Mit csinál? Korán lefeküdtem. Már 10-kor ágyban voltam. És ma este? Szálljon le az asztalról, Éva kisasszony, és menjünk ki. Mi baj van? A kakadú mulató főpincére vár kint. A pénzért jött. Hát mit gondolsz, meddig fog ez így menni? 85 pengő csak úgy eldarbézolni egy éjjel. Majd elintézem. Elintézed. Mit intézel te el? Azt, hogy tönkre fogok menni. Hogy egy szép napon kicsúszik az üzlet a kezemből, azt elintézed. Hiába megy az üzlet, hiába dolgozom éjjel-nappal, ha te elpesgőzöd. Bánod Isten, ha a nővéred tönkre megy. 85 pengő? Kérlek, ez valami tévedés lehet. Tévedés? Tessék. Tessék, Köszönöm szépen. tessék megolvasni, kérem. Igen. 50, 70, 90. Ez több. Nekem csak 85 jár. Nem tudom, kérem, úgy adom ották. Alásom. Köszönöm. Kérem, üdvözletemet Pál úrnak átadni. Ajánlom magamat. Kérem? Tessék. Majd nálam maradt. Mi ez? Cigaretta. Nagyon szépen köszönöm, de én nem dohányzom. Ajánlom magamat, volt szerencsém. Érdekes ember. Kell csokkolom, Klárika. Kubik úr, dohányzik? Szenvedélyesen. Tessék. Jó, ezt nekem adja. Magának. Na hát, honnan van magának ennyi cigarettát? Hoztam a trapot. Nekem? Így látszik. Jaj, de kedves, köszönöm, bocsánat. Atlantic Bank árverezni akar. És te 85 pengőt csak úgy elpesgőzöl egy éjjel. De Annuskám, hát mondom, hogy itt valami tévedés van. Ez többet nem fog előfordulni. Azonnal elintézem. Hol van? Úgy látszik, elment. Coppos? Tessék? Nem láttál itt egy urat? De igen, átadtam neki a pénzt és elment. Milyen pénz? Amit a trafikból kaptam a 100 pengőből, de a cigaretta nem kellett neki. Megőrültél? Azt mondta, nem dohányzik. Nem értem, milyen pénz? Micsoda 100 pengő? Egy vevő küldte el a trafikba, és közben elment, és itt hagyott 100 pengőt 2 kalapért. Ajjaj. Mit csinált, te szerencsétlen? Tudod, hogy kinek adtad át a pénzt? Hogy ne tudnám, kérem? Nagyon előkelő ember lehetett, frakba volt. Na és mit adott vissza a 100 pengőből? Ezt. Hát én rögtön megöllek téged. Hát annak csak 85 pengő járt volna. Ő mondta. Persze, a többit eltette borravalónak. Nagyon szépen meg is köszönte. A felirat külön üdvözöltetét. Hát erről én nem tehetek. Úgy kell neked, ha ilyen alkalmazottat tartasz. Elsőn elhetsz, megértetted? A 15 pengő pedig levonom a béredből. Te tökkel ütött. Kubik, zárunk. Mondja, Klárika. Tessék. Írt meg a kerámia. Mihez? Kerámiához. Keveset. Mi az? Nem baj, majd beletanul. Elviszem én magát elsőn egy kerámia üzletbe. Ott is kap annyi fizetést, mint itt ne féljen, mint ezektől a mocsokban. Köszönöm. Tanulunk? Hát bizony, ha kedve van, nem ártana. 4 nap múlva van az érettségig. Ott mi lesz? Szívesen. Mondja, Kubik úr, már régen meg akartam kérdezni, csak féltem, hogy butának tart. Minek magának az érettségi? Minek? Hát minek a sasnak a levegő? Minek a huszárlónak a trombitaszó? Hát csak Klárika, nekem úgy kell az érettségi, mint a huszárlónak. Nem értem, nagyon fontos az az érettség. Kérem, mert én belgyógyásznak készültem. És abba hagyta? 7. gimnáziumban. Na, ugye kenyeret kellett keresni, aztán most itt vagyok félbe maradva. Pedig az osztálytársaim, akikkel együtt jártam, azok már mind orvosok, ügyvédek, még képviselő is van köztük. Pedig az volt a legrosszabb tanuló az osztályban. És mi vagyok én? 3 kerekű biciklin kalapokat hordok ki. Masamód lettem. Amiatt az egy év miatt. Na, Klárika,
Ezért nekem az érettségi. Érti maga ez, Klárika? Értem, Kubik úr. Tanuljunk gyorsan. Elsőre már egyikünk se lesz masamod. Én kerámikás leszek, Kubik úr belgyógyász. Nem megy azon egyszerű. Elsőre még nem igen leszek belgyógyász. Hát másodikára vagy harmadikára. Tanuljunk gyorsan. Hát akkor... Hol hagytuk abba? Hol is máshol? Cicero. Quousque tandem. Mondja, tudom, nem. Quousque tandem. Abutire Catilina pacientia nostra. Hát ez megy. Kérem, hívja fel az Anni kalapszalont, és kéresse a nagyságos asszonyt a telefonhoz. Mit mondja, ki keresi? Én? A nevét szabadna. Ja igen, Vadász Lehel, az Atlantic Bank ügyvezető igazgatója. Csókolom, kedves Anni. Éppen most akartam telefonáltatni magának. Szóval most már nem kell felhívni. Hát azért minden esetre hívja föl. Ne haragudj, hogy ide kérettem, de egy nagyon fontos ügybe kell magával beszélnem. Hát ha nem akar velem üzleti dologról most beszélni. De... No, Anni, ugye tavasz van, szép tavaszi nap van. Itt ül egymás mellett két gyönyörű emberpéldány, és akkor maga üzletről akar velem beszélni. Mit csináljak, hogyha tartozom a maga bankjának? Szóra sem érdemes. Igazán? Hát persze, adok magának egy tanácsot, egy pillanat alatt el van intézve a dolog. No? De nem mondja meg senkinek, ugye, mert ugye szétterjed, és esetleg akad, aki visszaél vele. Fizesse ki. Mit mondott Archimédes? Archimédes azt mondta, hogy... Mit is? Ennyi, Kubik úr, ezt már múltkor se tudta. Minden vízbe mártott, no? Minden vízbe mártott, no? Minden vízbe mártott, no? Mi az a mindbe mártott, no? Minden vízbe mártott test annyit veszít súlyából, mint az általa, no? No? Ennyi, Kubik úr, kiszorított víz. Nem mondja, tudom. Általa kiszorított víz. Súlya. Az. Nyom. Kicsoda? A víz. Nem kell törődni vele. Hát ezt még kicsit át kell venni. Hát ezt bizony még át kell egy kicsit. Nagyon könnyű például. Ha én ezt a part is bemártom a vízbe, na, mi lesz akkor? Hogyha ha maga vagy én bemártom a vízbe, akkor... Na? Ha bemártom a vízbe, akkor... Na? Vízes lesz. Hagyjuk abba, Klárika. 7:30 úgyis a szemináriumba kell lenni már. Hűha. Jól dörög. Hogy megyek én most haza? Hát az nem probléma, hazaviszem a kocsimmal, jöjjön. Halló! Halló! Tessék! Pontos címet! Batyány utca 51! Halló! Halló! Tessék! Hol van ez? Rákospalotán! Ez az? Ez! Mondja, hogy lehet ilyen messze lakni? A néni, akinél albérletben lakom, távoli rokon. Na jó, de hát ilyen távoli. Nagyon szépen köszönöm, hogy elhozott. Nincs mit kell itt csókolom. Kicsit kényelmetlen, de hát Istenem, jobb, mint gyalog, nem? Kubik úr, Tessék. mondok egy nagy titkot. No. A vámnál kilukadt a láda, félúton gyalog jöttem. Hát azt maga nekem nem mondja, hogy maga nem tud lakbért fizetni. Hát magának van abban a 3 szobás lakásban 5 albérlő. Albérlők? Nincsen azoknak egy vasuk se, kérem. Az 5 közül csak egyetlen egy fizet rendesen. Melyik? Az a mosamód? Az a lelkem. De az is vacsorával együtt összesen csak 22 pengőt. Na azt tartsa meg, a többi dobja ki. Kidobni egy albérlőt a mai nehéz világban? Hát akkor hogy élek meg, kérem? A sánc az engem nem érdekel. Ha maga elsőig nem fizet, én úgy kidobom az egész szedtet, vetett perepúgy albérlőjével együtt. Szedett, vedett? Hát ezt aztán ne tessék mondani. Itt van ez az artista meg a felesége. Világszám. Itt van a Balázs fiúr, kitűnő költő. Itt van a szúnyog... Annak nem is tudom, hogy mi a foglalkozása. Ő azt mondja, hogy vegetáriánus. Az? Vegetáriánus? Nem fizet és még politizál? Mahlzeit. Gyere gyakorolni. És azt kérdem, miért nem hajlik a szóra? Lelkem, szivárványa, virága,
Dóra. Eszti. A szebb név miért nem azt írja? Hát az nem rímel maga szerencsétlen. Maga csak legeljen tovább. És azt kérdem, miért? Kérem, ne énekeljen, nem tudok költeni. Maga ne költsön, én nem tudok énekelni. One, two, 3, 4. Most jövök be a trikóba. Én pedig a röddengóba. Művész úr, tönkre teszi az egész szervizemet. Hát mire való ez a sok kunstozás? Majd elsőjén hozzászámítjuk. Mihez? Éppen most volt itt a házi úr. Magára külön haragszom, szúnyog úr. Már megint megette a pálmát az előszobába. Na, mit csinálok, kérem? Na, éhes voltam, és olyan gusztusos volt. Hát én ezt nem bírom tovább nézni. Hát miért nem terítenek ennek kinn a De konyhába? maga csak hallgasson. Már megint verset írt a konyha falára, alig bírtam lesikálni. Lesikáltam. A legszebb versem volt. Szól a galamb, pitypalancs, édes rózsám, el ne megy. Jó estét! Fákedves! Halálszolgája! Szervusz, Klárikám, szervusz! Jaj, de éhes vagyok, mi van vacsorára? Edd meg gyorsan lelkem, mert kihűl. És megint egy órát fog buberálni. Fucs! Spenót! Engedje meg, Klárka, egy kis virágot hoztam magának. Kösz! Virágot a virágnak. Pokoli szép! Tegye a vízbe! Mondja, kolléga úr, meddig volt feladva a történelemből? Napóleon Ilona szigetén, Milizbe már És mi történt ott vele? minden meghalt. Aj, szegény. Mondja, Balog úr, miért kell magának a maga korában érettség? A gyerekek miatt. Nincs tekintélyem oda-haza. Ilyen szakállal nincs tekintélye, most vigyázz. Vigyázz! Isten hozta! Üljenek be. Felelni fogunk, kérem. Hát ki tudná nekem megmondani, hogy ki volt Menenius Agrippa? Ki volt az? Most hallom ezt a nevet először. Vaszelcsém, ön kicsoda? Az új fiú, új tanuló. Vadász lehet? Vadász lehet. Jön a helyre. Vadász lehet. Van szó. Jó, csendet kérek. Menjen a helyére. Szabad ez a hely? Tessék. Meg tudná nekem mondani, vadász Lehel, hogy ki volt Menenius Agrippa? Ez jól kezdődik. No, vadász? Elég az önnek, hogy én becsület szavamat adom, hogy tudom? Elég. Adom. Ezt jól megúsztam, mi? Nézze csak hátra. Nézze meg ezt a kölykötevel a szakállal, nézze oda hátra. Ez biztos, hogy a vén fejjel széjjel suliba járni, és azért ragasztotta fel ezt az álszakállat. Ez igazi. Hogy igazi, de biztos, csak nem akarja, hogy megismerjék, ugye? Hát beszéljen nekem valamit a római birodalom bukásáról. Balogh úr.
birodalom bukása. Igazi a szakál. Hamis. Igazi. A római Fogadjunk. birodalom Pengő. bukása. Na! Nyert. Én azt mondtam neked, hogy elveszlek feleségül. Jó, de én mégis reméltem. Nézd, mit csináljak? Te nagyon jól tudod, hogy nagyon rosszul áll az üzlet. Nincs más megoldás, mint hogy kénytelen vagyok egy gazdag lányt elvenni feleségül. Persze, szívem tudom, egy gazdag lány. Jó csúnyát. Csúnya is lesz? Csúnya lesz, drágám, csúnya, és kövér is lesz. Kövér is lesz? Kövér, mint egy hordó. De kancsal lesz. Kancsal is lesz? Kancsal, igen. Ide néz, így fog nézni rád, így. Így? Így, igen. De nagyon fog téged szeretni, szívem, hogy de le nem megy majd a nyakadról. Ugyan? Hogyne, és hű is lesz hozzád, hogy, nem, mert ugye hát, kinek kell egy ilyen? Így könyörgöm neked, hogy ne folytasd. Ja, hát jó. Most látom, hogy milyen szép is vagy te. Mit érsz vele? Nincs egy fillérem sem. Annyi baj legyen. Na, szervusz. Szervusz. Jó napot kívánok. Jó napot kívánok. Tessék, parancsolj. Köszönöm szépen. Jó napot kívánok, a rászolgája. Hát elmegy az ember étvágy ettől a sok zöldségtől. Hát menjen már el innen. Pünkösre majd meglepem magát. Egy csokor lucernával. Ne úszítsd, ne úszítsd. Klári, leveled jött külföldről. Nekem? Neked hát, nézd csak. Mis? Lajrek is. Honnan jöttek? Szabad? Nis. Hát ez vagy svéd, vagy olasz. Nyissa fel, nyissa fel. Igen. Dármis, Lajrek is. Jaj, mi ez? Én angolra gyanakszom. Talán szavazzunk. Én azt mondom, hogy svéd. Minden esetre skandináv. Te mit mondasz, drágám? Szabad? Jé, hisz ez innen jött, Pestről. A 7. kerületből. Honnan tudja? Hát ide van írva. Chicago. Mis, Szlajre kis, Rakos palota, de armis, he, american, Érti? Hogyne, nagyon egyszerű ez, mert ugye, figyelj csak ide, az Rakos palota, az magyarul Rákos palota, ez egyszerű. Hát többit nem nagyon értem. Ha latin volna, vagy ógörög, akkor érteném, mert én sajnos csak a holt nyelveket tanultam meg, Klárika. Nem baj, majd Feri úrnak tessék megmutatni, ha bejön, ő biztosan érti. Az jó lesz. Kérem szépen. Ha egyszer majd kap valahonnan latin vagy ógörög levelet, nagyon szívesen állok rendelkezésére. Előre is köszönöm. Ma este mit csinál? Ma? Tanulunk, jó? Ma nem tanulunk, mert máma szeretném, hogyha velem vacsorázna. Vacsorázni tetszik hívni engem? Na, nem olyan nagy vacsorára gondolok, egész kis vacsorát értek alatt, nem is az evés a fontos, hanem mert inkább, hogy szeretnék valamit megmondani magának. Mit? Hogy szerelmes vagyok. Kibe? Tessék? Hogy kibe? Hogy kibe? Ja, hogy kibe? Hát az nem fontos, mert ha most megmondom, hogy kibe, akkor a vacsora már fölösleges is lenne. Szóval eljön. Eljövök. Nagyszerű, remek urit fogunk csapni, folyni fog a... Mit szeret inni? Ásványvizet. Folyni fog az ásványvíz. Azon kívül elárulhatom, hogy ma van a névnapom. Ma van, Kubik. Édes, drága angyal. Ugyan igazgató, ne csacsiskodjon, nem szeretem az ilyesmit. Na, ne mondja nekem, hogy igazgató. Mondja nekem, Lehel. Egyszerűen így. Lehel. Ugyan hagyjon, kérem. A helyzet sokkal komolyabb. A maga bankja holnap utára megint árverést tűzött ki ellenem. Igen, tudom, hétfőn árverezünk. Igen, árverezünk. Édes, drága angyal, a kezét. Nézze, kérem, én megígérem, hogy ezentúl pontosan fogom fizetni a részleteket. Eddig is fizettem volna, de hát nem volt pénzünk. Nagyon szépen kérem, halassza el az árverést. Ja, nem tettem, kérem, a bank az más. Ha egyszer a bank megígért, hogy árverezik, akkor árverezik. A szemei. Meg kell őrülni. De igazgató úr. Nem mondja nekem, hogy igazgató úr. Lehel. Leheljen.
Édes, drága angyal. Nem maga. Hülye. Hülye. Szeret? Nagyon. Elveszed? Nézd, Nézd, és már ne is folytasd. Pedig te, mi olyan gyönyörűen élhetnénk. Én már mindent olyan szépen kiterveztem, tudod, lenne egy szép villánk, lenne autónk, nekem lenne sok ékszerem, meg mercbundám, tudod. Hát ezt tényleg szépen kitervezted. Miből? Jaj, hát valamiről neked is kell gondoskodni, szívem. Vagy te neked egyáltalán nincsenek terveid vele? Dehogy nincsenek. Ma este színházba megyünk. Én már meg is vettem a jegyeket. Ó, te csirkefogó. Miért nem kopog, ha bejön? Kopogtam, kérem, csak halkan. Mit akar? Egy nagy kérdésem van a Feri úrhoz. Tessék. Mi ez? Ma reggel kaptam, angolul van. Szíveskedjék megmondani, mi van benne. Hol van ennek a levélnek a borítékja? Házmester fiának adtam. A bélyeg miatt. Tessék mondani, mi van benne? Semmi. Valami reklám. Porszívónak Amerikában. Mindjárt gondoltam. Köszönöm szépen. Ne tessék haragudni, hogy alkalmatlankodtam. Ja, te vagy? A nyomorult vadásznál nem tudtam semmit se elérni. Te, Anni, óriási dolog történt. Mi az? Képzeld, a Copfos $650 000 örökölt Amerikából. Mi? Copfos. Nem igaz. Mennyi? $650 000. 3,5 millió peng. Itt van a levél, behozta, hogy fordítsam, nem érti. Istenem. És mit szólt, amikor megtudta? Szegényke talán fel se tudta fogni, talán... Mit mondott? Nem mondott semmit. Nem tudja. Nem mondtam meg neki. Hát nem érted? Ő fog bennünket megmenteni. Copfos, leesett a gyűszű, vedd fel. Miért többen én nem én dobtam le? De ne járjon a szád, vedd fel azt a gyűszűt azonnal. Mindent velem csináltatnak, érdekes, mi vagyok én? Tessék. Na, mit mondott a Feri úr, mi van a levélben? Porszívógépet ajánlottak Amerikából. Hogy jutott eszükbe nekem pont olyan messziről porszívókat ajánlani? Az semmi, nekem egyszer Makóról ajánlottak egy traktort. Kubik úr, ne tartsa fel a lányokat. Te, ha még egyszer észreveszem, hogy leskelődöl, utána fölpofozlak, érted? Én nem is leskelődtem. Jó, csak mondom. Júj, te! Szerencsétlen, mit csináltál már megint? Tudod, mibe kerül ez a bársony? Ez elsőjén az utolsó fillérinyak a fizetésedből. Ezt már nem vonják le. Miért nem vonják le? Már nincs miből. Te ostoba! Na, kérem, mi az a kiabálás? Copfos elégett a francia bársony. Hát, annyi baj legyen. Klári kisasszony, én beszélni szeretnék magával. Legyen szíves, jöjjön be hozzám az irodába. Maga, Klárika. Én? Igen. Én? Igen, jöjjön. Én? Direktric? Remélem örül. Nagyon csak nem értem. Én már régóta figyelem magát. Maga egy megbízható, tehetséges, ügyes. Én? A fizetését egyenlőre csak 5-szörösére tudjuk felemelni. 5-szörösére? Nem értem, kérem. Mit nem ér, drágám? Hát nekem itt elsőre felmondtak. Persze. Felmondtunk Copfosnak, a kis masamódnak. Őt tettük Claire-t, a direktrízt. Majd maga vezeti az üzletet, fogadja a vendégeket. Jaj. De persze előbb majd átöltöztetjük. Kérem, ezt nem lehetne
Bepakoltad? De igen. Jó. Tessék besorolni. Hát ez remek. Mintha újjászületett volna egy gyönyörű, elegáns dáma. Gratulálok. Ma este büszke leszek magára. Ma este? Igen. Ma este velem vacsorázik. Megünnepeljük a kinevezését. Muszáj pont ma? Igen. Már is indulunk. Bocsánat, egy percre. Szeretem. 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 Amo, amare, amavi, amatos. Amo, Kedves jókam, nagysásasszony. Éva kisasszony, azonnal kérem. Kubik úr, nem ismer meg? Copfos. Zárom, Kubik. Igen. Na, megyünk, kedves. Na gyerünk, Klárika. Kubik úr, nem látta a Copfost? Dehogy nem, most ment el a nagyasszonnyal és a Feri úrral. Igazán? Amo, amare, amavi, amatus. Én szeretek, ő nem szeret, ő szeret, ők szeretnek. Amo, amare, amavi, amatus. Én szeretek, ő szereti, ők szeretik. Én szeretem, ő szereti. Amo, amare, amavi, amatus. Én szeretem, ő szereti. Mit csinál maga itt, Kubik úr? Tanulok latinul. Amo, amare, amavi, amatus. Én szeretem, ő szereti. Sírke fogok az ember. Kicsoda? Nem csak, hogy gondolkozom, hogy mit jelenthet az latinul, hogy sírke fogok az ember. Nem egy circensész. Igen. Tessék? Mondom, igen. Igen. Én szeretem, ő szereti. Amo, amare, amare. Na, én akkor megyek, hát. Isten vele, Kubik úr. Én is megyek. Ha megengedi, elviszem a kocsimba. Jó. Tessék? Mondom, jó. Jó. Parancsolj, foglal helyet. Igen. Persze. Kezeit csókolom, alázatos szolgál. Vacsorát kérek. Öltöztessék parancsolni. A nagyságos asszony nem jön? Nem, gondolt, hogy kettesben jobban érezzük magunkat. Gondoltam? Mit parancsol? Nek mindegy, tessék. Hát akkor talán egy ordőr. Szereti? Mit? Az ordőrt szereti? Remélem. Igen, hát akkor kérek egy ordőrit. Parancsára. Nos? Hogy tetszik itt magának, mi? Nagyon. Nagyon tetszik, Feri úr, kérem. No, Feri úr. Mi az, hogy Feri úr? Feri? Feri. Így jól van, hát. Csókolom kezeit, a látos szolgája volt, szerencsém. Csókolom kezeit, alázatos szolgája. Miért az így parancsolni? Jó lesz. Miért osztassék? Maga nagyon éhes? Nem, egy cseppet sem. Pörkölt van? Van, kérem. Jó sűrű zaftja van? Sűrű. Hosszú. Egyet. Kicsit.
Ordővr. Az is. Parancsolj egy kis pezsgőt. Igen. Szúr, mint az ásványvíz. És hogy csiklandja a torkomat. Mondja csak, Klárika, Tessék, élnek a maga szülei? nem élnek. Sose éltek. Árvagy vagyok én. Jó ez a zene. Igen, jó. De rokona csak van. Az se itt. Amerikában. Azt sem tudom, hogy hívják. Hogy ez gazdag? Nem tudom. Tőlem még nem kért kölcsön. Szabad? Hogy de parancsoljon. Proszi. Miért ne? Pincér, Tessék parancsolni. ezt merítse meg még egyszer. Igenis. Folyton iszik. Ezt már nem eszi meg? Nem. Szabad? Tessék. Szóljon már valamit az Isten szerelmére. Mit szóljon? Akármit, csak mondjon már valamit. Ha már egyszer így együtt vagyunk. De legalább mosolyogjon egy kicsit. Úgy, mint a holnap akasztanák. Maga se nagyon ugrál az örömtől. Miért osztassék parancsolni? Isten éltesse. Isten éltes. Klárika, ne ígyon többet. Nekem nem áll. Ja, szereti maga ezt a kalapszakmát? De szeretem, utálom. Utálja, miért nem hagyja ott hagyom? Hát én is ott hagynám, tudja, de... Én ugye... De ott is hagyom. Jó teszi, hagyja ott. Na de maga mihez? Én, az nem probléma. Leteszem az érettségit, mint a vöcsök. Még képviselő is lehet belőle. Igaz. Belőlem meg tudja, mi lehet? Belőlem dizőz lehet. Mindig énekelni szoktam, hát dizőz leszek, nem igaz? Jó teszi, énekeljen. Most, nem énekel. Ne énekeljen. De hát azért énekelnék. Ismeri, amit most játszanak? Ismer. Akkor dúdolja ide a fülembe. Pincér! Pincér! Halló! Igen, tessék parancsolni. Körözettet kérek. 2? 1. Kicsit. Nagyon. Egy dal dudoltam, kérem, otthon a vén zongorán, nem hagyott nyugton vérem, ez volt a baj talán. S most itt ülök kifestve, előttem pesgős pohár, ezt játsza minden este. Urilány, a zongorán, nem bírok a bolond szívemmel, ha még ma se felel igennel, ez az élet nekem már nem kell. Könyörgöm, tovább ne gyötörjön, ne hatoljon és ne ötöljön, hiszen úgy is tudom, hozzám jön. Talán addig várjak, míg 3 unokának nagypapája lesz, és mind a 3 bájos kis unokának nagy szakálla lesz. Jaj, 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 bírok a bolond szívemmel, ha még ma se felel igennel, ez az élet nekem már. Jaj, jaj, jaj. Nem bírok a bolond szívem, ma még ma sem felel igennel, ez az élet nekem már nem kell. Könyörgöm, tovább ne gyödöljön, ne hatoljon és ne ötöljön, hiszen úgy is tudom, hozzám jön.
Aztán addig várjak, míg 3 unokának nagymamája lesz, és mind a 3 bájos kis unokának nagy szakála lesz. Jaj, jaj, jaj. Nem bírok a bolond szívemmel, ha még ma se felel igennel. Ez az élet nekem már kell. Éljen a jó élet! Él! A kedves élet! Mi történhetett ezzel a copos? Kubik úr, az Istenért, csak nem szerelmes maga a copposba. Hogy úgy lesz? Persze, hogy ma meglátta, hogy kiöltözve, beleszeretett, igaz? Ellenkezőleg. Ma ábrándultam ki belőle. Mert higgyel nekem, Évácska, nekem úgy tetszett, ahogy volt az a 2 vacak copjával, a félretaposott cipőivel, úgy, ahogy volt. Mit csinálják, ha ilyen hülye gusztusom van? De látja, itt van, teszem például maga. Maga a világon még ilyen szép nőt nem láttam, mint maga. Szép is, elegáns is, művelt is, jószagú is. Mint ahogy a költőnk Vergilius mondja az Odisszeában, hogy Arma virumque cano. És nekem mégse kellene, ha egyedül volna maga a világon, akkor sem. Mit csinálják, ha ilyen hülye gusztusom van? Igaza van, mit csináljon? Ave. Na jó. Adjátok vissza a cop, igazán, adjátok vissza a copomat. Ígyunk egy csöppet, jó? Klárika, ne igyon többet. Miért? Hiszen nekem meg se kotya... Nem árt. Volt egy pörkölt, kicsi, körözött, az is elég kicsi. 6 fröccs, 4 hosszú lépés. 5? Mi? 5. Annyi. Egy pörkölt, egy körözött, 6 fröccs, 5 hosszú lépés, az annyi, mint... 56-80. De én megmondom neki, az én lakásomba kapuzárás után nem lehet közlekedni. Ugyan kérem, hát igaza van. Egy fiatal lány mit üljön itthon? Biztosan csípett magának valami gaballért. Igaza van, és életében maga kunstjait nézze. Vagy ahogy maga répát zabál. Mi? Jó reggel! Kezd csókolom! Klári, hol voltál hajnalig? A főnöknő öccsével vacsoráztam. És ez a ruha? A cipő? Ők vették, és még sok mindent. És mondok egy szenzációsat. Kineveztek direktrisnek. És mi van itt? Miért vannak ilyen csöndbe? És miért nem köszön nekem senki vissza? Stuart Mária a skótoknak volt a királynője, és Stuart Mária a skótoknak volt a királynője, a skótoknak volt a királynője, Stuart Mária és Erzsébet angol királynő fogságba vetettem, majd pedig később lefejeztette. Stuart Mária a... Stuart Mária skótoknak volt a királynője. Stuart Mária volt a skótoknak Stuart Mária volt Stuart Mária volt a mi is volt a skótoknak? Minden. Stuart Mária volt. Tessék!
Jó reggelt, igazgató úr! Csókolom a kezét, drága Anni. Nagy újságom van. Mindent ki fogunk fizetni. Óriási vagyon áll a házhoz. Na, mi történt? Egyelőre még titok, nem szabad elmondom, de majd meg fogja tudni. Most azért jöttem, hogy 3 napi haladékot kérjek. Halassza el az árverést 3 nappal. Mindent ki fogunk fizetni, utolsó fillérig. Nagyon szívesen, amit parancsol, drága Anni. De ha 3 napon belül nem fizetnek, könnyörtelenül árverezünk. A szemét, az a gyönyörű szemét. De igazgató úr! Jó reggelt, Kubik úr! Van szerencsé. Na mi az? Haragszik, mert tegnap este... Ne tessék, kérem, nem érdekel, amit a hölgy mond. Talán a Feri úr, őt érdekli a hölgy. Én elismerem, hogy jobb taxin menni, mint triciklin, és jobb a főnök úrral vacsorázni, mint velem, egy ilyen trógerral. Pláne mióta direktrisz lett. Ne bolonduljon, Kubik úr. Ma este magával vacsorázom. Megígérte, elmondja, kibe szerelmes. Úgy megígértem? Hát semmi köze hozzá. Goromba frác. Capos! Jó napot! Jó napot, mi tetszik? Egy csomag kis Klára kisasszonynak. Csodálkozni fog, az nem én vagyok. Én vagyok, kérem. Kezi csókolom, tessék parancsolni. Itt tessék aláírni. Nevemet? Tessék. Köszönöm szépen, kezi csókolom. Hogy ez a Feri milyen kedves. Magánál mennyi jön? Nem ennyi. Magánál... Adja egy. Hogy csinálta ezt? Nem tudom, mert nem én csináltam. A kávéházban megkértem a főpincért. Jó, ha maga a főpincért kéri meg. Vagy Anni kalapszalon. Az enyém, miért? Magáé, miért? Hát micsoda maga ott tulajdonképpen? Próba kisad. De hallottál, de a próba kisad. Még azért kérdezem, mert a tulajdonosnő véletlenül nagyon jó ismerősöm. Azt mondják, én nem tudom, azt mondják, hogy az öccse állítólag vagyonokat költ el egy masamódra. Honnan tudja? Hogy beszélik a városba. Már csak tudtam is a nevét, nagyon jó neve van, nagyon mulatságos neve van. Nem jut eszembe, mindjárt. Megvan, Lokris. Jó, mi? Capfos. Capfos! Ez még az a capfos. Hogy? Capfos! Én mondom, Lokjágot, én mondom. Jöjjenek le. Igen, tisztelt uraim, holnap délbe tartjuk évzáró vizsgákat. Maga szakállasot a második sorban ne röhögjön. Figyelmeztetni óhajtom önöket, hogy aki nálunk elbukik, az nem mehet nyilvános érettségére. Felelni fogunk, kérem. Mondja meg nekem... a vadász. Krach. Mikor volt a vesztfáliai béke? Ó, már régen. Jó, de hát milyen régen? De milyen régen? Vadász, nem tud maga semmit. Mondja, mi lesz magából, ha így halad? Ezért igazgató. Ne nevetgéljünk, kérem. Mondja meg nekem, Kubik, mikor volt a vesztfáliai béke? Ne tessék haragudni, tanár úr, én nem tudok most felelni. Én azt sem tudom, miről van szó. Kinevezték direktrisznek. Szeretem az ilyen pesti meséket. Hát tulajdonképpen mi az, hogy direktrisz? Az olyan, mint a vasútnál az állomásfőnök. Hogy mondnak ilyen hülyeséget? Hát hogy jön a kalapüzletbe a vasút? Ezt találtam a szekrényébe. Borzasztó. És én nagyon szépen köszönöm, de én lemondok erről a direktriszi állásról. De hát miért? Mi történt? Kérem, nekem otthon felmondtak. Nem hitték el, hogy a ruhákat, meg a gyűrűt csak úgy kaptam. Semmiért. És a lányok is itt az üzletben azt mondják, hogy a Feri úr megél. Szegénykém. Ugye megtetszik engem érteni, hogy szegény lánynak nincs egyebe, csak a becsülete. Tessék engem visszahelyezni Capfosnak.
mindenáron segíteni akarnak rajtam, ne vonják le elsőjén a 15 pengőt. Igaza van, én tökéletesen megértem magát. Na de hát azért nem kell mindjárt itt hagyni az állását. Van itt más megoldás is. Legyen a feleségem. Most még ugratni is tett. Jaj, dehogy is ugratom én magát. Én nagyon boldog lennék, hogyha hozzám jönne feleségül. Na. Jó Istenem, rossz. Ne. Igen. Kubik, hamar egy pohár vizet. Gyerekek! Feri úr megkérte a coppos. Nem, Nem, az hozzá. Igen, most hozta ebbe a pinkhoz üzletbe. Most mesélték. Igen, ki az üzletbe. Az Éva elájul. Tobikor gyorsan a vizet. Elájul. Miért ájult el? Mert a Feri úr megkérte a coppost. Éva. Éva. 650 000 dollár? 650 000 dollár, az 3,5 millió pengő. Kérem, az American Bank éppen ma értesített bennünket, hogy fizessük ki. Miss Claire Kisnek lakik Rákospalota, Battyányi utca 51. Óriási. Hát kérem, azonnal menjünk egy levélenek az úrnak. Nem úr, Miss. Igen. Hát szóval menjünk egy levélenek az asszonynak. Nem hogy... asszony, Miss. Se nem úr, se nem asszony? Nem, Miss. Hát szóval menjünk egy levélenek a Missnek, hogy holnap feltétlenül keressen föl bennünket. Igen is, de talán jó volna ebben az ügyben ma délre egy rögtönzött ülést összehívni. Én ma délben nem érek rá. Vizsgám van. Vizsgálja? Meg kell magamat vizsgáltatni egy tanárral, mert nem jól érzem magam. Milyen tanárhoz jár az igazgató? Algebra. Algebra? Algebra pectoris. Hová megy Kubik úr? Vizsgázni. Sok szerencsét. Köszönöm. Kubik úr, a Pál Feri ma megkérte a kezemet. Tudom. Még nem mondtam igen. Kérem, kisasszony, ne tartóztasson fel, elkések a vizsgára. Mondom, még nem mondtam igen. Klári édes, jöjjön egy pillanatra. Szóljon már egy szót. Gratulálok. Jövök, drágám, jövök. Akkor holnap délután megtartjuk az eljegyzést, megfelel? Igen, kérem. És holnap délelőtt megbeszitek a jegygyűrűket, jó? Jó, kérem. Boldog vagy, édes? Nagyon kérem. Mi van magával, Kubik úr? Nem ismerek magára. Még egy utolsó mentő kérdést adunk, és hogyha erre se tud felelni, kénytelen leszek elbuktatni. Várjon, tanár úr. Ki mondta azt, hogy quo usque tandem abutere Catilina patientia nostra? Na, ki mondta ezt? Copfos. Kicsoda? Copfos mondta az üzletbe zárás után. Quo usque tandem. Kubik úr, térjen magához. Ez Cicero mondta. Először ő mondta, de másodszor a Copfos mondta. Abutere patientia nostra. Menni fogsz, míg a türelmünkkel visszaérünk. Hát kérdem én is. Leülhet. Elbukott. Nem kellett volna úgy ragaszkodni a Copfoshoz. Vadász Lehel. Sugjon. Sugjon. Mondja meg nekem, vadász, hogy kezdődik a Vergilius énegysze? Tanár, ez nagyon könnyű kérdés. Tanár jó? Nagyon, tanár, ez olyan könnyű kérdés, hogy komolyan én szégyelek rá. Talán egy másik kérdés. Örüljön neki, hogy könnyű és feleljen a kérdésre. Na jó, tanár, kérem. De ez csak nem blamálhatom magamat ilyen elemista dolgokkal. Ez igazán minden utcagyerek tudja. Ezt nem érdemeltem meg, tanár úr. Hát felel, avagy nem felel. Lehet választani? Avagy. Sugjon, sugjon. Arma virunk, meccano. Arma virunk, Nagyon jó, de hát miért sír? Hát azt hittem, hogy így sírni kell. Vigyázzon, ne ugrasson be, vigyázzon. Ezt a levelet kaptam, kérem. Kis Klári kisasszony? Úgy hívnak. Kérem szépen, méltóztassék befáradni ide. Tessék parancsolni, kérem.
3,5 millió. Mi már minden sikerült. Miss Kis Klára kisasszony? Az vagyok, kérem. Kérem, ezt a levelet ma reggel kaptam vadászigazgató úrtól. Én vagyok. Igen, tisztelt kisasszony. Az Atlantic Bank abban a szerencsés helyzetben van, hogy elsőnek gratulálhat önnek. Hogy úgy nem mondjam, a jóisten többek között sokáig éltesse. Éljen. Az urak honnan tudják? Hogy ma van az eljegyzésem? Mi van ma? Az eljegyzésem. Vagy nem ahhoz gratulálnak? Hogyne, ahhoz is, ugye? De főleg ahhoz őszintén szólva, hogy megjött a pénz. Pénz? Milyen pénz? A várva várt örökség Amerikából. Nem értem, kérem, én nem vártam semmiféle örökséget. Én nem tudok semmiről. Mi? Nem tud arról, hogy a nagybátyja meghalt? Nem igaz. Hát ez hogy lehet? Az Amerikai Bank írt nekünk, hogy önt már értesítették. Nem. Gondolkozzék egy kicsit, kérem. Nem tetszett kapni néhány nappal ezelőtt egy levelet Amerikából? Misszívógép? Porszívógép. Na jó, de más levelet nem kapott? Nem. Nem értem. Én igen. Szerencsé. Parancsoljon a takarékkönyv 3 millió pengőről. Parancsoljon csekkönyv. Amit beír, az készpénz. Ha pedig addig is szükség lenne egy kis zseppénzre, mondjuk 100 vagy 200 000 pengőre, a pénztáraink rendelkezésre állnak. Természetesen a bankor feltétlenül fontos bevásárlásokról. Többek között vettünk az ön számára egy 8 hengeres autót. Ugyanolyat, mint amilyen önnek van? Miért ugyanolyant? Azt. Azon kívül egy kis 10 szobás villácskát a Stefánia úton. Nagyon olcsón jutottunk hozzá, majdnem a víztoronynál. Az öné mellett? Nem mellette, azt. Azon kívül tervünk az, hogy veszünk az ön számára egy B-házat, amely természetesen furcsa véletlen folytán éppen a bank tulajdonában van. Igen. Kitűnő bérház. Jövedelmez legalább 1,5%. Kell annyit beszélni, megvette. Azon kívül egy 1000 holdas birtok, amely szintén, ha van egy kis birtok, ugye már, mert annyi zöldség, amennyi otthon kell, annyi feltétlenül megterem rajta. Több nem. Megvette. Kérem, nekem most azonnal el kell mennem. Ajánlom magamat. Ez egy csokolom. Ajánlom magamat. Csókolom a kezeit. Megtetszik engedni, hogy tisztelettel meggratuláljon? Igen. Tud visszaadni 3 millióból? Tessék parancsolni. És gondolja, Annikám, hogy ez jó? Ez kitűnő, kérem, ez a legújabb. Egy levelet kaptam Amerikából. Kérem, fordítsa le. Biztosan megint valami porszívógép reklám. Ami! Bocsánatot kérek, egy pillanatra. Értesítik, hogy tévedés történt. Az örökség nem őt illeti, hanem egy másik kis Klárit. Végünk van. És ma van az eljegyzés. Azon még lehetne segíteni, de az üzlet? Mi lesz az üzlettel? Holnap árvereznek. Hol van a copfos? Itt vagyok, Ferikén. Drágám, egy rettenetes dolog történt. Na.
Sajnos a mai eljegyzésünket el kell halasztani. Igen? No kár. Nézze, ne haragudjon, én nem tehetek róla, de be kell látni a... Ne fárassza magát, majd elfelejtem. Itt vannak a ruhák és minden, amit kaptam. Ja igen, tessék a gyűrű is. Na de kérem... Csak tegye el, én úgyse hordanám. Igaz, mi is van abban az amerikai levélben? Ja, hát semmi. Persze semmi. Szokfos? Tessék. Hozd ide a vasalót. Hozzam. Halló? Halló? Vadászigazgató úr? Pál Anni beszél. Jó, kérem, hagyjuk ezt most. Én a holnapi árverés miatt szeretnék magával beszélni. Drága angyal, drága, így telefonon keresztül még sokkal igézőbb a hangja. Az árverést? Azt feltétlenül megtartjuk. Drága megtartjuk. Ha egyszer azt mondom, hogy megtartjuk, akkor megtartjuk. Beszéljen. Úgy szeretem hallani a hangját. Sajnos a pénzt, amire számítottunk, egyelőre nem kapjuk meg. Nagyon kérem, ha egy hónapi haladékot kaphatnánk. Vagy legalább 2 hetet. Csak beszéljen, még. A hangjában van valami kábító. Kábító. Várjon, majd betűzöm. K, mint követel. A, mint árverés. Kábító. Mit mondott most? Jaj, de aranyos. Mi vagyok? Uzsorás? Jaj, de kedves. Tudja, direkt örülök a holnapi árverésnek, mert legalább lesz alkalmam találkozni magával. Édes mondom. Várj, majd betűzöm. Mint érverés. Édes. Vadász nem vár. Most hová megy? Nem tudom. Nyakamba veszem a várost, és megpróbálok pénzt szerezni. Ezt a szégyent el kell kerülni. Ezt a holnapi árverést minden áron meg kell akadályozni. Én okoztam neked ezt a rengeteg kellemetlenséget. Bocsáss meg, drágám. Megpróbálok mindent elintézni. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, mit tetszik, kérem? Kis Klári kisasszonyt keresem. Az én vagyok. Kegyed Kis Klári? Igen. Én vagyok a sofőr. Milyen sofőr? A kisasszony autójának a sofőrje. Rákospalotáról küldtek. Menjen, kérem, menjen, még megtudja a Kubik. Ki az? Én azt sem tudom, kérem, ki az a Kubik? Nem is bánom, hogyha nem tudja, csak menjen, kérem, menjen. Mennyit ad ezekre? Nem sokra. Várjon! Egy óra múlva tessék kiüríteni a lakást. Nem tovább várok. De hát hova menjünk lakni, Az kérem? engem nem érdekel. Ha egy óra múlva maga az a lakás nem ki... Az most hagyja rögtön pakolni. Na mi van itt? Kitesz bennünket az utcára, nem akar várni a lakbérrel. Egy percenetet sem, ha maga rögtön össze nem pakolja. Ne ordítson! Hogy ez a ház? Tessék? Hogy ez a ház? Mondja, mit maga engem ugrat? Mi köze magának ahhoz, hogy ez a ház? Látom, nehéz a felfogása. Azt kérdem, hogy ez a vacak kis vityiló? Vityivasz? Ha akarja tudni, 60 000 penge. Csak? Itt van. Na, marss ki. Hogy? Marss ki! Aber sowas? Guten Tag, meine Herrschaft. Guten Tag. Deutsch. No? Sehol semmi. Senkitől. Szóval vége, mi? Nem, azért én még nem adtam fel minden reményt. Kinek van az ismerőseim közül pénze? Nekem nagyon fontos, hogy
Hogy ő egyelőre ne tudja meg, hogy az üzletet holnap én veszem meg. Kérem, úgy lesz, hogy méltóztatik parancsolni. A legnagyobb diszkrécióval fogom az ügyet elintézni. Köszönöm. Kérem szépen. Érdekes, én nem is tudtam, hogy kegyed is az üzletben van, alkalmazásban. Ott vagyok. Csak nem kegyed forduljon csak meg. Csak nem a loknis. A copfos. Margit szalon? Ez az Andi szalon. Itt lesz az árverés. Ráérünk még bemenni, van egy 3-4 óránk. Igazán, kedves barátom, azért hívatta magát, mert szeretném meghálálni végre azt, amit értem a latin vizsgán tett. Szóra se érdemes. Na hát szóra érdemes, mert ha maga nem súgja nekem azt a... Ma virunk canotro jég. Igen, most valami volt, nem olyan fontos, ugye? De a szóra, hogy ezt maga nem súgja nekem, még most is ott ülnék a... Hát térjünk aztán. Én azt szeretném, hogyha maga venné meg. Én? Miből, uram? Uram, a pénzt azt én adom hozzá, de senkinek sem szabad megtudni. Én azt akarom, hogy az üzletet maga vezesse ezen túl tovább. Nos, ért engem? Nem értem, de nem baj. Én... Nem veszi meg úgy, nem csak úgy, ahogy én mondom. Jó, kérem. Az egész üzlet tele van hiénával. Te, tudod ki van itt? A konkurens kalapszalonos, a Margit. Csokkolom a kezét, művésznő, parancsolj. Jó napot, Évám édes! Mennyi ember! Hál' Istennek jól megy maguknak. Igen, mostanában elég jól megy. Elhoztam magammal a tánctanáromat is. Krisztián! Vele akarom kiválasztani azt a kalapot, amit a harmadik felvonásban a nagy táncszámomhoz hordani fogok. Igen, azonnal kérem, tessék. Tessék talán ezt. Schöne. Már itt vannak. Most jött vadász a végrehajtóval. Gondolod, ez jó lesz? Ez kicsi. Ez meg fog esni elő a lépésnél. Tudod, mit kipróbálom? Jó, egy. Egy angol lordot kérem, már reggel frappant. Hajfelvében, mivel ül egy angol lord. Ne légy ideges, van itt még kap. Na gyere, drágám, ezen túl kell esni. Csendet kérek. Az árverést megkezdjük. Csókolom a kezét, rég nem láttam. Hogy van? Remekül. Kalapszalon, teljes berendezés és 8000 pengőre becsült áruraktár. Kikiáltási ár 10 000 pengő. 6000. Itt hajfelvében, mivel ül egy angol lord. Nehéz tíz, kicsi, nehéz tíz. 7000. 7100. 7200. 7250. Hát mondja, sosem hallgat meg. Miért vagy szenvedni? És azt, hogy mennyibe kerül ez? Fogalmam nincs, művészetülnék, azt hiszem közben már nem a miénk az üzlet. Tessék talán egy kicsit pihenni. Majd én megérdeklődöm, hogy ki az új tulajdonos. 7500. 7500 először, 7500 másodszor. 8000. 8000 először. Ez a kubik megőrült. Honnan van ennek pénze? 8000 másodszor. Mert rosszul veszed fel. 1200. 9000. 9100. 9500. Kubi? Nem értem. Legalább nézzen rám. A szemeit akarom látni, a szép kék a szép barnás kék szemeit. 9500 először. Itt hajfelvében, mivel ül egy angol lord. Talán ebben. 10 000. 11000. 11500. 11500 először, 11500 másodszor. Megálljuk. 30000. Vegye tudomásul, hogy ez a faszak, ez 5000-et sem ér. Tényleg nem ér annyit? Hát akkor 40 000. 40 000 először, 40 000 másodszor. Senki többet? 40 000 harmadszor. 40 000.
Kubik úr! Hát honnan volt magának ennyi pénze? Spóroltam. 2 hónap óta összerakom a fizetésen. Kérem a nagyságos asszony, Éva kisasszony, kegyed és a copfos, máradjanak utánam az irodámba. Amint azt látták, ezt az üzletet a mai napon megvettem. Most kérem, egy új világ fog következni. Nem olyan, mint a rég, egész más világ. Kegyed fogja vezetni továbbra is az üzletet. Maga majd segít a nővérének, de nem úgy, mint eddig ám. Kegyed meg férjhez megy a Feri úrhoz, különben az üzletben marad, nem árt, ha az asszony is keres. Na maga, mit csináljak magával? Nem bánom, itt maradhat maga is. Köszönöm. De egy biztos, direktrisz nem lesz, sokáig nem lesz. És felszólítom nyomatékosan, hogy záros határidőn belül ne vessze meg a copját. Legalább ilyen hosszúra. És maga? Maga mit fog csinálni, Kubik úr? Én? Hát gondolom, mivel itt a biciklihez senki nem ért, hogy én fogom a kalapokat kihordani. Elmehetnek. Barátommal van egy kis megbeszélni való. Fiam. Kicsim, muszáj ezt a számot kalappal csinálni? Nem. Egy vallomással tartozom magának, Kubik úr. Tessék, parancsolni, igazgató úr. Tudnék, az üzletet nem én vettem magának, hanem egy hölgy. Egy hölgy? Micsoda hölgy? Egy nagyon csinos, kedves hölgy, aki halálosan szerelmes magába, és akinek az az egyetlen kikötés, hogy maga vegyen feleségül. Ne folytassa, kérem. Nem érdekel. Nem vagyok eladó. Az üzlet se kell. Tessék, megye vissza, nem kell nekem. Miért, mert imádja magát? És ki az a nő? Mondja, különben tudja, mit nem is érdekel. Nézzen csak oda, igazgató úr. Hát ezt tetszik nekem, ezt szeretem. Mit szól az ízlésemhez? Nem kell egy ilyen embert agyonütni, mintha én vagyok. Hát nem ártana. Mit lehet rajta szeretni? Mit? Azt, hogy ilyen senki, ilyen semmi, hogy ilyen szürke kis egy bogár. Azt tetszik nekem benne, hogy ennek egy lukas vasa nincs. Ez az, amit szeretek benne. Egy vasa sincs? Egy vasa nincs. Ja, értem. Egy pillanatra. Na, de szúnyogú! Már megint torkoskodni akar? Na jó, jó. Ezt én csak nézem. Azt mondta, hogy elvett feleségül. É, azt. Meg hogy azt szereti magába, hogy nincs egy vasa sem. Istenem, mit fog szólni, ha megtudja, hogy milliómos vagyok? Hát nagyon oda lesz szegény. Majd szép lassan fogom beadni neki. Első hónapban adok neki 1 milliót, második hónapban adok neki, harmadik... Ne, mert különben megszokja, tudja? És mit fog neki majd adni az 5. hónapba? Istenem, mit is adok? Na látja. Ezt minden esetre intézel vele, én menekülök. Ide hallgassunk, kisasszony. Tessék. Maga elsőjén megy innen. Miért? Mert felmondok magának, nagy a resi. Mondja maga hólyag, miért utál maga engem? Azért, mert 2 napig rendes ruha volt rajtam, és pár tisztességes cipő? Persze, ha csak a cipők meg a ruhák bántanának. Hát, hogy egy napig mennyasszony voltam. Hiszen én mielőtt igent mondtam, megkérdeztem magát. Miért kérdezett meg engem? Azért, mert én magába. Hólyag. Megálljon! Ide nő! Vegye a kalapját! Most viszem az édesanyámhoz. Minek? Semmi köze hozzá. Marss előre! Fiam. Hol lakik az édesanyja? Klapka György utca 10. Hol is van az? Kispesten.